Sziasztok! Ez a sétakívás 365, hamarosan indul a napkeltétől napnyugtáig séta. Elindulok a szép Budapest körbejárására. Nem sejtettem, hogy ilyen szép lesz a napfelkelte. Csodálatos. Érdemes megnézni egyszer. Rendkívül dicséretes szerintem, hogy vasárnap reggel 7 órakor vannak, akik felkelnek és futnak. És már jó pár embert láttam, aki ezt teszi. Sapkát nem hoztam. Nagy botorság volt. Lehet talán túlélem a napot. Van, aki rövidgatjában fut november 26-án, és vannak, akik beszélgetnek futás közben. Én inkább egész nap sétálok, csak ne kelljen futni. Hát mások vagyunk. Megérkeztem az Árpád-hídra. Ez a napkeltétől napnyugtáig séta első órája. Szépen haladok, nagyon hideg van, ezért megittem egy kávét. Kicsit feltöltekeztem, és végre kisütött a nap. Itt vagyok a Dagály fürdő előtt, és töltök magamnak egy jó kis gyógyvizet. Ismeritek a Békekutat a Dagálynál? Tök ingyen van, és gyógyvizet vihetsz haza. Ide értem a Rákospatakhoz. Komolyan mondom, elképesztő. Emberek hada fut Budapesten vasárnap reggel. Le a kalappal előttük. Mindenki előttük is sportol és mozog. És nem az első, jön a második ember a Marina partról felém futva. Sikerült sapkát venni, és szerencsére Amália is csatlakozott hozzám a napkeltétől napnyugtáig sétára. Teljes erőbedobással indulunk a Népszigetre. Itt vagyunk már Újpesten. Ez a kedvenc hidam. Dél van, itt vagyunk az újpesti Népszigeten, és a lépésszám most óra van, 24.105. 3 óra van hátra naplementéig. Itt vagyunk, a Graphisoft Parkban, ide értünk. Már csak 1 óra van hátra, és lemegy a nap. Úgyhogy eddig nagyon jók vagyunk. Mutatom is a lépésszámot. Ez egy felemelő nap volt, hogy ilyen jól sétáltunk együtt, és rendkívül jókat beszélgetünk, csodálatos a természet, süt a nap, és olyan fantasztikus volt az áradó Duna mellett sétálni, életem egyik legnagyobb élménye volt Budapesten. Én is nagy sétálós vagyok, és boldog vagyok, hogy megismertem a Rózsát, és így együtt lóhatjuk a kilométereket. Itt vagyunk a Hajógyári szigeten. Áldott nap kint vagyok, vagyis hát lassan 3 éve, december 31-én lesz ez.
és pont ezt beszélgettük Amáliával, hogy ez nagyon sok mindenre megtanítja az embert. A következetesség és a kitartás. Ezek miért fontosak az életben szerinted? Azért, mert hogyha kitűzzük a céljainkat, akkor nem csak az önszeretet fontos, hogy elérjük, hanem a kitűzött úton következetesen a nehézségek ellenére a mindennapi rutin területén is menni kell tovább. Mert a mindennapi rutinba lehetne legkönnyebben belefáradni, hogy úgy érezzük, hogy na most akkor 1 napot, 2 napot, 3 napot kihagyunk valamiből, lehet ez sport, lehet ez nyelvtanulás, vagy munka, vagy bármi az életbe, de hogyha el akarjuk érni a céljainkat, akkor érdemes minden nap egy apróságot, vagy a kitűzött feladatot megcsinálni. Hogyha ti is szeretnétek kicsit közelebb kerülni önmagatokhoz, kicsit jobban értékelni magatokat, a minket körülvevő környezetet, a természetet, észrevenni azt, hogy az élet milyen sok egyszerű szépséget tartogat, ami hozzájárul a boldogságunkhoz, mert ez nem egy állandó dolog. Nyilván vannak az életben kudarcok is, erről kevésbé szeretnek az emberek megnyilvánulni, pedig ezek visznek minket a sikerhez. Minden egyes kis botlás segít abban, hogy előbb-utóbb odaérjünk, ahova érkezni akarunk. Mi megérkeztünk a célunk végéhez, és örülünk neki, hogy milyen szép időnkor sütött a nap. Szép napot kívánunk nektek, és ha még nem kezdtetek el mozogni, vagy nem kezdtetek el sétálni, vagy kicsit úgy érzitek, hogy elakadtatok az életben, akkor egy ilyen sétaprogram például kiváló lehet arra, hogy közelebb kerüljetek a céljaitokhoz, az álmaitokhoz. Imádunk túrázni, imádunk kint lenni a természetben, ez testünknek, lelkünknek, szellemünknek egy fantasztikus kikapcsolódás és regenerálódás.